Hol látszanak a rakéták? Az a baj, nem látom. Ja. Reggel béreltünk egy autót, egy Toyota Camry. Camry? Igen, Camry, nem tudom megjegyezni a nevét. Egy Toyota Camryt kaptunk, az autókölcsönzés kb. 5 percig tartott, úgyhogy gyorsan elindultunk. Sziasztok! Utazásunk 4. napján a Kennedy űrközpontba látogatunk el, ami mögöttem található, itt vagyunk Cape Canaveralben. Orlandótól ez kb. 1 óra távolságra található, online már megvásároltuk a jegyeket, úgyhogy most menjünk is be, nézzünk körbe, gyertek! Ma én elhagyom ezt a bolygót. Sziasztok! Puszi mindenkinek! A beléptetés hasonló, mint egy élményparkban. Jegyellenőrzés, majd biztonsági átvilágítás. A jegyeket már jó előre megvásároltuk, de a tömeg inkább hétvégén jellemző. Viszont ha bármilyen extra programra is szeretnétek jegyet, azt tényleg érdemes jó előre lefoglalni. Elsőként a Rocket Gardenbe lépünk be. Itt eredeti és replika rakéták között sétálhatunk végig az űrkutatás hőskorán. Mercury, Gemini, Saturn, igazi ikonok, amelyek megalapozták az emberes űrrepülések korszakát. Az egyik legmodernebb kiállítással kezdünk, ez a Gateway épület. Itt a jelen és jövő űrutazását mutatják be lélegzetelállító módon. Nem csak a NASA szerepel, hanem a legnagyobb űripari cégek is, Boeing, Blue Origin, SpaceX. A különböző űrruhák mellett látható például a SpaceX Dragon kapszulája is, ez volt az első kereskedelmi jármű, ami 2012-ben dokkolt a nemzetközi űrállomással. Egy darabka űrtörténelem. Most próbáltuk itt a mögöttünk látható űrkapszulát. Itt egy rakéta kilövéshez használatos pozícióba kell befeküdnie 7 vagy 8 embernek. Egy virtuális szemüveget tesznek mindenkire ennek a fejére, és itt át lehet élni vizuálisan azt az élményt, ami egy rakéta belsejében tapasztalható az űrkilövés kapcsán. Amikor megindult a zéró gravitáció, akkor kis objektumok, amit az elején ki lehetett választani, elkezdtek körülöttünk repdesni. Érdemes kipróbálni, hogyha erre jártok. A kiállítótér tele van interaktív elemekkel is. Itt például Gabi épp kézmozdulatokkal indít el egy űrhajót. Aztán megnézhetjük, hogyan néz ki az űrhajósok emeletes ágya, gardóbja. Na jó, inkább csak egy szűk tárolórekesz. És persze űrkaja is ki van állítva. Ránézésre úgy néz ki, hogy akár 50 évig is elállna. Teleportáljunk a Spaceportra, ahol a technológia és a sci-fi találkozik, meg persze sok sikongató iskolás. Ez az alapbelépő része, a látogatók választhatnak egy kaput, ahonnan indul a küldetés. Általánosságban a látogatóközpontról meg kell jegyeznem, a látványvilág és az élmény szinte simán felveszi a versenyt az orlandói élményparkokkal. Csak itt nem a mesevilág, hanem a tudomány áll a középpontban. Éppen most jöttünk ki a moziból, már ha ez mozinak nevezhető, nem tudom hány D-nek felel meg, nagyon-nagyon soknak szerintem. Minden mozgott, amit el tudtok képzelni. 4 mozifilm közül lehet itt választani. Mi ezt a Cosmic Wondert választottuk, ami röviden arról szól, hogy mely más bolygókon fordulhat elő élet, olyan élet, amit az emberiség el tud képzelni. Egy 7 perces volt ez a kis film, egy 4 órát kellett előtte sorba állni. Van még 3 másik lehetőség is, amit meg lehet nézni. Ezt ki kell próbálni. Nagyon nagy élmény volt. Nem fogható még az IMAX-hez sem. A különleges mozi élmény és egy liter Diet Coke után kilépünk a déli napsütésbe és körbesétálunk a parkban. Van itt bőven árnyékos, légkondicionált hely, és akár egy szkafanderbe öltözött űrhajóssal is összefuthatunk.
Ami rögtön magára vonta a figyelmemet, egy futurisztikus Mars rover koncepció. Ilyen járművekkel járják majd a vörös bolygót a következő generációk. Ahogy tovább sétálunk a komplexum területén, megérkezünk a következő állomásunkhoz, az Atlantis épületéhez. Itt vagyunk az Atlantisnál, 2,5 perc múlva indul a csoport, viszont ami nekem nagy csalódás, hogy itt a mögöttem látható rakéták, azok messziről nagyon élethűnek tűntek, viszont nem igaziak. Megmondom őszintén, amikor bejöttünk az Atlantis épületébe, akkor nem tudtam pontosan, mire számíthatok, és azon is gondolkodtam, hogy nektek majd hogyan fogom elmagyarázni, mert az első 2 része ennek a programnak az egy moziteremben volt, egy ilyen speciális moziteremben, ahol az Atlantis programot mutatták be, azaz az Atlantis nevű első űrsiklót hogyan készítették, mely újra használható, képes visszatérni a Földre, és újra kilőhető. Érdekes volt a film, viszont utána egy nem várt esemény történt, a vászon, amire vetítették a filmet, fellendült, és hát a NASA-nál vagyunk, úgyhogy nem más látható a hátam mögött, amit meg is szeretnék nektek mutatni, mint az Atlantis. Itt egy idegenvezető is volt az elején, aki körbevezetett az űrhajón, és minden részletet megmutatott. Itt pont a docking részét láthatjátok, ami hát óriási. Ezzel állították pályára a nemzetközi űrállomás elemeit is. Most körbevezetlek benneteket, és megmutatom, mi minden van itt. Van itt egy szétvágott pilótafülke is, ahova be lehet nézni. A motorjai azok nincsenek beépítve, úgyhogy az külön megtekinthető. És megmutatom nektek motorját. A 33 küldetésen kb. 5000-szer kerülte meg a Földet. Amit mögöttem láttok, az nem egy cápának a hasa, hanem az Atlantisnak a zaja. A burkolatán látszanak a hőhatás okozta nyomok. Nem egy makett, nem egy másolat, ez tényleg maga a történelem. De az űrsikló nem csak az amerikaiak érdeme. Van rajta egy különleges részlet, az ikonikus robotkar, vagyis a Canadarm, kanadai fejlesztés. Ebbe a kiállítótérbe nem csak az Atlantis az érdekes, hanem ott hátul láthatjátok, ott láthatjátok a Hubble űrteleszkópot is. Talán már ki is találtátok, ez nem az igazi Hubble, hanem egy életnagyságú replikája. Az igazi 515 km magasan felettünk kering éppen. Aki még túl kicsi lenne az űrutazáshoz, az sem fog unatkozni. A látogatóközpont teljesen családbarát. Mindenhol gondoltak a kisebbekre is. Kettőnk közül Gabi volt a bevállalós. Bemászott az Atlantis melletti levegőben lebegő nemzetközi űrállomás gyerekeknek szóló verziójába, ami egyes részein teljesen átlátszó. Most bekaptunk néhány szendvicset, és egy buszos túrára megyünk. Ez az egyetlen kiegészítő, amit így pluszba vásároltunk, de hogyha valakinek a pénztárcája enged, illetve kíváncsi rá, akkor egészen az asztronauta kiképzéstől kezdve sok egyéb plusz érdekességet meg tud tekinteni. A buszos túránk innen a Visitor Complexből indul, és egészen a Launch Control Centerig fog menni. Ez a buszos kirándulás 3 órás, és szerintem must have, muszáj beiktatni. Sok mindent látni lehet, ami elszórtan ezen az óriási mocsaras területen fekszik. A mögöttem látható ikonikus épület szerintem sokaknak ismerős lehet. Ez a NASA összeszerelő üzeme, a világ 6. legnagyobb
térfogatú épülete, és rajta találhatók a világ legnagyobb ajtói, melynek a kinyitása 45 percig tart. És most látjátok utoljára, sziasztok, jó volt itt lenni, puszi! Pattanjunk vissza a buszra. Az összeszerelő épülettől elindulunk a hatalmas, duplasávos kavicsos út mellett, ez vezet egészen a kilövő állásokig. Gondolom már sejtitek, a rakétákat nem vízszintesen, hanem álló helyzetben szállítják ki a komplexumból, méghozzá egy gigantikus lánctalpas járművön, amit eredetileg a Saturn V-höz terveztek. A Kennedy űrközpont hatalmas területen fekszik Florida keleti partján Miami és Jacksonville között. Közel 60 km hosszú és 10 km széles, összesen 567 négyzetkilométert fed le. Bár a terület aktívan ki van használva, de csupán 9%-a van beépítve. A többi vadrezervátumként funkcionál, így a rakéták mellett manatik, aligátorok és madarak is otthonra lelnek itt. Egészen eddig a floridai időjárás nagyon kedvező volt hozzánk, itt, amint láttátok, a Kennedy űrközpontban is nagyon jó idő volt, viszont a buszos túránk ezen állomásán, ahol egy kilövő állomást tekintettünk volna meg, sűrű köd szállt le, ezért nem látunk el a kilövő állomásig. Állítólag ott van. Hogy milyen gyorsan változik az időjárás, nem tudom, látjátok-e mögöttem, de feldereng a kilövő állomás. Pontosabban a köd akkora, hogy az nem is a kilövő állás, hanem az előbb látott összeszerelő épület sziluettje. A buszút végállomás az Apollo Saturn V Center. Az amerikaiak magas szinten űzik a szórakoztatást, szinte elképzelhetetlen. Föl van építve az Apollo vezérlőközpontja, és meg lehetett nézni egy kis filmet az Apollo űrhajó kilövéséről, illetve az egész teremben érezni lehetett magát az űrhajót, ahogy elhagyja a Földet, ahogy beremegtek az ablakok, beremegett a szék, illetve lehetett látni és át lehetett élni azt az élményt, ahogy a vezérlőteremben dolgozók egy ilyen kilövést átélhettek. És persze ezután a kis élmény után pedig megnézhetjük magát az Apollo űrhajót. Pontosabban a Saturn V rakétát, amelyet az Apollo programban használtak. Ez a hatalmas jármű juttatta fel az űrhajósokat az űrbe, majd szállította őket a Hold modullal együtt egészen a Holdig. És ami talán legfontosabb, vissza is hozta őket. Ez a példány sem replika, hanem egy eredeti felújított rakéta. Ahogy végig sétálunk a hangárban, a végében ott találjuk a LEM modult is, vagyis azt a járművet, amellyel az űrhajósok leszálltak a Hold felszínére. És igen, ez is valódi, de nem ez járta meg a Holdat, ez tartalékként szolgált a programban. A kiállítás része egy az Apollo 15-16-17 missziókhoz használt Hold járó jármű is. Ez replika.
Mögöttem a LEM modul, előtte az Apollo űrhajó, és itt pedig meg lehet érinteni a Holdnak egy darabját előttem. Milyen a Holdat megérinteni? Nem tudom, mennyi látszik belőlem így a félhomályból. Most vagyunk túl egy űrhajó kilövésen. Egy olyan szimulátorban voltunk, ahol az űrhajó kilövést szimulálják, egészen odáig, hogy mellkasodba is érezni azt, hogy a rakéták mennek, és befordítottak 90 fokba. Az ülések úgy voltak megcsinálva, hogy a süppedést is szimulálták. Fantasztikus élmény volt. Tetszett neked is, Gabi? Nem elhánytam. Nagyon jobb. Disneylandbennél van durvább is, emlékszel? Úgyhogy ez még egy lightos. Én ajánlom mindenkinek. Nagy élmény. Természetesen a végén a merchandise shop sem maradhat ki. A választék hatalmas. A gáztöltetű súlytalanságban is működő golyóstoltól a LEGO szetteken át egészen az egyszerű NASA logós pólókig, sapkákig minden megtalálható. Ha másért nem, hát egy hűtőmágnesért vagy kulcstartóért itt biztosan megáll mindenki. A nap szinte elrepült, és még így is csak a legikonikusabb részeket tudtuk bejárni. Ha minden kiállítást, interaktív elemet és extra programot meg szeretnétek nézni, számoljatok legalább 2 nappal. De ha csak a főbb látnivalók érdekelnek, akkor egy napba belefér, kényelmes tempóban is. A buszos túrát viszont semmiképp ne hagyjátok ki. Az visz el igazán közel az űrtörténelemhez. Elmúlt 5 óra bezárt a Kennedy űrközpont. Búcsúzom a rakéták kertjéből. Remélem tetszett ez a videó. Mondjátok el a véleményeiteket kérlek kommentbe. Sziasztok!